tudok benne. Na akkor most én a túl fogok velük tartani. Ezt keresek majd fadarabot. Vagy hol a napkalapásnak a nyere? Ja. Van egy darab alumíniumot. Nem azt mondom, hogy ez nem jó. Jó, csak nem csinál semmit. Annyira nem jó. Update. Küldjetek segítséget, itt halok meg. És hátrajöttem a Suzuki-val, csináljak egy kis nyomot, amiben el tudom tolni az R30-at. Srácok, figyeljetek arra, hogyha autót építetek, jó barátaitok legyenek, meg. Mert én most itt vagyok, mint a kis ujjam, olyan egyedül, az meg. Jó, nem? Nagyon jó barátaim vannak csak. Oh, man. Mindenki be van szarva a vörös riasztástól, meg a zónos esőtől, meg az igenettől. Update 2. Egy órája talom amúgy. Csúszik, esek. Bázik a cipőm. Pro tip 2. Ha autót építetek, Volkswagen csináljatok, azt mindenki szereti és csinálja egyből. Sziasztok! Elérkezett a 130 futómű leszedős videó. Itt azért már próbálkoztam meglazítani a csavarokat, egy f***szám bele is szakadt. De hát 89-es autó, bármi megtörténhet. Kormányoszlopot kell szétkössön még. És akkor elméletileg minden egyszerű és mesés lesz. Szedve ez a kormányoszlop csavar, hiszen még szépen látszik a sárga horgany. Szerintem most szedtem ki először. Távolocska sárvédőt, YouTube Magic. Na ez YouTube Magic, jó. Tell me if you need me, call me if you're feeling alone, 'cause I'm here, I'm always right here. Tell me that I'm dumb, I love to get numb. I know that I'm young, but I'm still right here. I don't give a fuck, I love who I love, and girl, you're that one, so I'll wait right here. Goth Boy Clip. Hát tegnap kicsit elfajult a dolog. A hátsó futóműszínen az úgy rá volt rohadva a tőcsavarra, hogy az Istenje nem akart lejönni. Nem is videóztam, mert rángattuk ott, hát szerintem egy órán keresztül. Későn végeztünk, de a lényeg, hogy nem van a futómű. Most egy kicsit itt kipakolok, így a műhely elé. Aztán megcsinálom a forgatónak a hátsó részét is, és akkor végre egyszer lerakjuk a forgatóra. Körbe mutogatom itt a dolgokat, mert most már így azért látszik. Itt a nyúlványon, hát ezt bököttem. Így amúgy egész jó, ez tényleg csak felületi. Itt viszont már nem csak felületi. Itt szintén a taposó egy kicsit megkezdődött. Így ezek az emelési pontok, ezek jók amúgy.
Nyilván a fék meg az üzemanyagcsövezés az újra lesz húzva. Amit találtunk még itt a küszöbnek az alja is egy kicsit. Itt ez a szilent ragad fenn. És ez nem tudom mennyire látszik videón, ez egy kicsit meggörbült ez a tőcsavar. Ezt remélem Lakatos vissza tudja húzni, ha nem, hát akkor meg ki kell ablakolni és új tőcsavart belerakni. A másik oldalt még ugyanúgy fő van rohadva a szilent közepe. Tehát az szerencsénk volt, mert az átszökött inkább a gumi. Amúgy ilyen egy E30-nak a hátsó futóműve. Ez dobfékes. Én szeretném majd átalakítani tárcsásra. Legkönnyebben beszerezhető. Ez E36 kompakt tárcsás hátsó híd. Valószínűleg az lesz alatta, visszaalakítva 4x100-ra. Ja, ezt is megmutatom. Úgy fogja a hidat föl, hogy van ez a kis szar. Ez alulról megy a hídra rá. És akkor itt ezen a két lukon, meg ez a két csavar, amit látjátok, hogy ez beszakadt. Ezt tegnap még le kellett fúrnom, vésnem. Ja, és akkor amit még szeretnék, így lakatolás alatt, hogy mindenféle ilyen kaszni erősítő lemezt. Hát valószínűleg poliszilentes lesz az autó, és hát az azért tud adni a kaszninak. Ezt még nem tudom, majd körbejárom a témát, hogy mi a legjobb recept E30-ra. Na mindegy, tegyük fel a forgatót. Baby, how you doing? I know you're not doing the best, but I'm here. I'll always be here. Tell me if you need me and call me if you're feeling alone, 'cause I'm here. I'm always right here. Tell me that I'm dumb. I love to get numb. I know that I'm young, but I'm still right here. Köszöntjük a Bugrafi 10. epizódjának a nézőit. Szép márciusi napra ébredtünk. Nagyon régóta vártuk ezt a napot. Fölkötöttünk egy trélert és elindulunk az autóért. Ugyanis kész a fényezése. Nem 100%-ban igaz, tehát a karosszéria az kész van, motortér kaszni ki van fújva, az összes ajtó megvan, viszont még a műanyagokra kell várni egy kicsit, de az nem probléma nekünk, mert addig mi tudunk úgyis haladni a többi dologgal, föl tudjuk rárakni a futóművet, berakni a motort, megcsinálni a belteret, maradjatok velünk már. Mindjárt mutatjuk, hogy milyen lett a végeredmény. That's how much I love you. Hey yo, we wake up in the AM after DMs in the PM. Seen his recently deleted. Believed that he was cheating. Said she had to see it to believe it, though she previously peeped deceitful seeds that he was leaving on the screen. Said that she would leave him on the frequent. Didn't want to have kids for him to see him on the weekends. Expedia bookings when she wasn't looking. Misleading this woman, he's creeping as she's cleaning and cooking for him. Leading her looking, led to checking his phone. Left with a Roman charge for all the times he said he was home. She Greco-Romans with it, told her that you're never alone. I also told her my household will never be home. On a date with destiny to get wherever I'm going. On the road the same time, the end of her rope is approaching. Instead of fretting over what I'll never control, the metronome will set the tone. I'll know that everything's Na, sziasztok! Ahogy látjátok, visszatért közénk a Golf, úgy teljes életnagyságában. Hogy őszinte legyek, megérte rá várni. Nagyon szép lett ez a fényezés. Köszönöm szépen még egyszer innen is. Nekiestünk most a munkának több oldalról is. Ahogy láthatjátok, megint új helyen vagyunk. Bízom benne, hogy innen saját lábán fog kigurulni ez az autó, és sehogy máshogy. Tehát egyrésztről még benne vagyunk itt egy kisebb műhelyköltözésbe. Át kell hozni ide az összes cuccot, ami eddig a másik két helyen volt. Nem bírom ki nyilván, úgyhogy az autóval is dolgozni kell, folytatni kell tovább a munkálatokat. De hogy eddig megszokhattátok tőlünk, egy lépés előre, 2 hátra. Fényezés előtt nem vettük ki sem a padlószőnyeget, sem a műszerfalat, mert azt gondoltuk, hogy úgyis el lesznek maszkolva az ablakok. Viszont én azt javaslom nektek, hogyha fényezőhöz viszitek, és van lehetőségetek kivenni a műszerfalat és a padlószőnyeget, tegyétek meg, mert nem lesz mindig kimaszkolva, bele fog szállni a por. Ráadásul most a motortér felől ugye kapott egy homokszórást is. Tehát a mai nap az a terv, hogy
Először is kiveszem a maradék padlószőnyeget, kicsit kiporszívózom, aztán az később úgy is fog kapni egy ilyen mély kárpit tisztítást. Ahogy látjátok, az ajtók nyitva vannak, ennek az az oka, hogy bár föl vannak csavarozva, viszont zárak nincsenek benne. Szeretném elkerülni azt a fényezés sérülést, hogy véletlenül becsukódik az ajtó, és nincs benne zár, és összeérnek ott a dolgok, úgyhogy mai nap szeretném megtisztítani és újra zsírozni az árakat. Ha benn vannak az árak, valószínűleg az ajtókkal folytatom egy darabig, előkészítem az autót egy komolyabb üregvédelemre, és kedvem van még ahhoz, hogy leszedjem a futómű első részét. Ennyi szerintem, ami ebbe a mai részbe bele fog férni. Szerintem essünk neki. If we slept on each other's couches, I'll never forget about you and everything I amount to. That's how much I love you. That's how much I love you. Menet közben egy kicsit besötétedett, és azt hiszem el is értem a napnak a végét. Sikerült elég jót haladni. Kiporszívóztam még egyszer a kárpitokat is, amiket kivettem. Összességében azt gondolom, hogy ez egy produktív nap volt. De mára ennyi. Következő nap találkozunk. Addig is vigyázzatok magatokra. És a folytatás következik. Már nem is emlékszem, hol hagytam abba. Na jó, azért annyira nem voltam régen. Ugyanúgy folytatjuk tovább ajtókkal, egyéb dolgokkal. Annyi, hogy most lehet, hogy előtte tartok egy kis unboxingot, és megmutatom, hogy miket vettem. Először is van itt nekünk egy mágneses műhelylámpa. Üde gizda. Ez gondolom nem kell megmagyarázni, hogy miért kell. Aztán a következő az egy ilyen pisztolyszett a kompresszorhoz, és van is hozzá mindenféle fej. Következő cucc, ami kelleni fog mostanában, az egy nyomatékkulcs, ugyanis készletek a futóműhöz a kerékagyak. Úgyhogy azzal szépen lehetne haladni tovább, viszont ahhoz, hogy tovább tudjak vele haladni, ahhoz lassan nyomatékra kell húzni a csavarokat. Kicsit tartottam tőle, hogy ennek milyen lesz a minősége. Azért ezek drágább cuccok szoktak lenni. Van súlya. Ez összességében jót jelent. Aztán, ahogy szedtem le a kárpitokat, kicsit szívtam ezzel, és nem akartam ilyet venni, megláttam, hogy van, úgyhogy szerintem ez egy abszolút jó vétel volt. Pár ezer forintért. Ez pedig egy patent kiszedő készlet. Van benne egy ilyen kis feszítővas forma, egy ilyen vékonyabb, szélesebb forma, ez úgy néz ki, mint egy kés. Hozzá van villa is, meg van egy ilyen hegyesebb féle fajta. Én azt gondolom, hogy ez a kettő lesz az, ami majd többször lesz használatban. És akkor az utolsó az pedig egy ilyen műhelyszék. Egy gurulós szék, és akkor alatta vannak ilyen mindenféle tálkák, ahol lehet szerszámokat, meg csavarokat rakni. Szóval srácok, ismét eltelt pár hét, és hogyha minden igaz, akkor abban maradtunk, hogy ebben a részben még felrakom az első futóművet, viszont sajnos nem fog bekövetkezni, és ennek több oka is van. Egyébként maga a futómű az olyan állapotban van, hogy simán felcsavarozható lenne, és akkor lehetne menni is vele a további alkatrészekkel, ilyen féktárcsa, féknyereg, stb. Viszont így, hogy levettük még az amerikainak az első futóművét, így azért észrevettem egy-két dolgot, ami mellett nem nagyon akarok elsiklani, és pedig itt vagyunk az autó alatt.
ugye ide és ide menne föl az első futómű. Viszont tegnap este mi még leszettük róla azokat a fékcsöveket, amik itt mennek el az autó alatt, és azokat ki szeretném cserélni, mielőtt még az első futóművet felcsavaroznánk. Továbbá itt levettük a hővédőlemezeket, illetve a kulisszát, és ahogy láthatjátok, hát van itt némi minimális felületi rozsda, úgyhogy abban maradtam magammal, hogy ezeket a minimális felületi rozsdákat szépen óvatosan megcsiszoljuk, megdrótkorongozzuk, és vékonyan valamilyen alvázvédő réteg fog rákerülni, és akkor utána megyünk tovább az első futóművel, de az se kizárt, hogy mielőtt eljutunk odáig, még fölbakoljuk a hátulját is, és nekiállunk a hátsó futóműnek is. Egyébként ez még a gyári alvázvédő, és nagyon jól néz ki az alja, úgyhogy nem szívesen nyúlnék hozzá, biztos, hogy nem fogom full feketére leküldeni az egészet, hadd látszódjon szépen a gyári alvázvédő, úgyhogy valamilyen semleges színű alvázvédőt próbálok majd venni. Hatalmasat szívok a hátsó fékekkel, ezt nagyon szívesen meg is mutatom, mert ezt a mérnököt, aki ezt kitalálta, komolyan mondom, hogy ilyen szerelhetetlenül megcsinálni. Mutatom, hogy néznek ki itt a dolgaink. Itt van egy hátsó féknyergünk, és ennek a belsejébe, hát nem biztos, hogy sokat láttok, na mindegy, ugye van egy menetes szár, amin szépen elcsavarodik a dugattyú. Na dehogy, ennek legyen egy ellenállása, ebbe beleszereltek egy rugót. És ez úgy néz ki, hogy belekerül a rugó, aztán rákerül ez a, hát nem tudom mi ez, tartó, és ezt kell egy zégergyűrűvel rögzíteni, de ugye ahhoz, hogy ezt rögzíteni tudjad, le kell nyomni ezt az egészet, méghozzá nem is kis erővel. Egyszerűen, nem viccelek, 4 órát próbálkoztam vele a mai nap. 4 órát, és semmire nem jutottam. Úgyhogy sidequestekben vagyok most. Villanyszerelés van, lecseréljük a lámpákat a műhelybe, és elkezdtem a Lesztergának is szépen a letakarítását, felújítását, de ez még fogok keresni fogaskerekeket, mert emiatt most üzemképtelen, aztán ide bebökünk egy jó nagy drótkorongot, és nekiállunk drótkorongozni itt a csavarokat, mert egyszerűen hiába van itt az autó, nem tudunk tovább menni, mert nincsenek meg azok a csavarjaink, amik kellenének. Még az első futómű oké, meg a hátsó is többé-kevésbé, de most már azért itt az idő, neki kéne állni összeszerelni a motort is, a belteret is, stb. És kellenek hozzá egyszerűen a kötőelemeink. Igen. Lényeg, hogy itt vagyunk, dolgozunk, kicsit lassan jönnek a részek, megnézzük, hogy tudunk-e gyorsítani, bár én erre most nem nagyon látok lehetőséget. Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot, meg kommenteljetek, iratkozzatok fel. Elég ritkán ilyen tartalom mostanában, úgyhogy megéri feliratkozónak lenni. Igyekszünk, ahogy csak tudunk. Aztán találkozunk a következőben. Már ez az YouTube-es.